Átdobták a szart a kerítésen, megbaszták a csárdás feleségem. Ha még egyszer megmeritek hágni, lehagyom a kék tökömet vágni. Már ezután gatya nélkül járok, lóg a tököm, röhögnek a lányok. Röhögnek a lányok. Nagyobb rég se gondolja magába, jobb lenne, ha bennem kalimpálna. Százat ütött az én faszom, vásár akar lenni. Oda járnak a szép lányok vásárfiát venni. Hallod, de te szőke kislány, húzd fel a szoknyádat, még a sliccem kigombolom, nyálaszd a pinádat. Kisbácska, én menyecske vagyok én, ha kell, Pina bácsikám adok én. Húzza fel a szoknyámat, tolja le a bugyimat, és utána bassza meg a pinámat. Húzza fel a szoknyámat, tolja le a bugyimat, és utána nyalja ki a picsámat. Húzza fel a szoknyámat. Húzza fel a szoknyámat. Húzza fel a szoknyámat. Tolja le a bugyimat, és utána nyalja ki a picsámat. Elmondták! Halló! Halló! Vasaló! Szegény vasaló, hogy megjárt tegnap, úristen! Lóg a tököm, röhögnek a lányok. Nagyobb része gondolja magába, jobb lenne, ha bennem kalimpálna. Százat, ötöt, az én faszom vásár akar lenni. Oda járnak a szép lányok vásárfiát venni. Hallod, de te szőke kislány, húzd fel a szoknyádat, még a sliccem kigombolom, nyálaszd a pinádat. Kisbácska, én menyecske vagyok én, ha kell, Pina bácsikám adok én. Húzza fel a szoknyámat, tolja le a bugyimat, és utána bassza meg a pinámat. Húzza fel a szoknyámat, tolja le a bugyimat, és utána nyalja ki a picsámat. Húzza fel a szoknyámat, tolja le a bugyimat, és utána nyalja ki a picsámat. Húzza fel a szoknyámat. Húzza fel a szoknyámat, tolja le a bugyimat, és utána nyalja ki a picsámat. Szervusztok! Visszaugrunk egy kicsit a múltba, mit szóltok? Ez PC-kért csak. Csak itt megpiszkálok még egy-két dolgot. Ez mi ez? Új. Mik ezek a dolgok itt? Bla bla bla, igen, ez kell nekem, vajon? Ez undorító, igen. Igen, nagyon jó. Ez durva.
most nem tudom, mit csináltam, de valamit csináltam, igen. Hullas. Ez nagyon jó most, nem láttam, hogy mi történik, de valami biztos történik. Jó. Jó van akkor. Jó, micsoda muzsikák vannak itt azért. Ez nem gyenge. Nyomjuk akkor egy új játékot. Jaj, kezdek izgulni. A nagy háborúk itt minden. Jaj. Azt a kutyákat cica meg. Fel vagyok még készül ilyen háborúzásokra. Jaj. Hűha. Itt meg izé király megmentések lesznek? Hát bajba lesz a király, ha nekem kell megmenteni. Az nem jár jól. Az öreg király. Igen. Hát mondjuk a bátyja kapott egy külest, ne? Azt elgérni. Annyi aludott már. Ez egy grafika nagyon rossz, meg kell hagyni. Egész fincsú. Kapod már meg azt a lájkot, legyen már vagy 10 000, mert soha nem dobjuk azt a macskot a fordulba. Ez a nőti nem tud bajosni. Elejövő háború közepén a szóval. Ezt megfogta azért. De nekem ilyet kell beszélni. Tűnni be. Egy kis kalapra kények el. Azt mondta, hogy nem vagány. Where's your weapon? To the battlements! Move! Father! Ajaj. Will you come to anoint us before we die? We'll get anointed after the battles are hands. With booze. Azaz, a pia. Mindig a pia. Get ready! Hűha. Ez probléma szerintem. Meg lesz ostomalva már egy picit. Take cover! Ajaj. Na hát ott legalább nem kell klíma. Azt szellőzni fog, ne aggódjál. Elakzatba, felfó! Lesznek problémák itt. Az öreg nem izgulja túl azért, ott eláldogál, nézelődik. A rude awakening, eh? Még most kelt föl. A párnagyama ott van az arcán. Adjál már neki valamit, mert meg sem mozza az öreg, le van fagyva. Ő fog meghalni először, szerintem. Kis öreg. Vagy amilyen béna vagyok én. Úgy hallani a hangomat mindenhol? Twitchen is kimegy. Azt a kutya mindenit. Íget. Ja, jól megyek. Há, bocsánat, elnézést, jövök. Megmentek mindenkit. Ezt a kutya... Azt a rohadt teget. Jaj. Úgy ezek pásznak föl. Azt meg... Na, boksolni is tudok, az eddig jó. Ez mi ez? Megugolni is tudok, az is jó.
Gyanítom nekem miért is kellett volna szórakozni. Főcsöt, Feri! Got him! Jaj, nem tudom találni neked. Hopp, megvolt! Megcsíptem egyet. Die! Swine! Fasz meg, hát ezeket kéne leszedjük. Itt lesz baj. Nekik van minden. Conway, move downstairs. We can handle it here. Menj le. Jönnek a Geri. Itt megvédeni a kaput, akkor lezavartak. De nem kell, itt béna vagyok, azt mondta. What the fuck are you waiting for? Viszonultátok a tüzet, mi a faszra válsz? Get over here! Tetszik a nyelvedet. Form a line! Quick! Van? Puskám is. Ez mi? There, for fuck's sake! All three archers here! Egy bot. Jaj. Mi történt? Burn, fuckers! Get ready for Hát jó, hogy miért csak nem tudsz csinálni. Én minden. Kövess a parancsnak. Száraz ördög. Száraz ördög a parancsnak. Hol van száraz ördög? Ezt viszik valahol, mi? Hol van a parancsnak? Szóval az öreg. Bejövök az istálóba, addig kell. Hol az öreg? Te vagy az? Már az ördög! Hoppá! Már nem érzi jól magát szerintem. Ittre. Kicsit le a létrátok. Nagyon az valami különbözőkkel. Egyre. Jönnek a létre. Itt van egy létre, nézd. Hopp! Nem tudom, itt van ezzel. Ezzel, várjál. Nézd a létre. Akkor ezzel kell. Nézd egyszer. Nyomjad neki! Ez fullos. Eddig ne csak olyan játékon. Eddig ne csak olyan. Grafika is olyan van. De a fordítástól rosszabb így. De nagyon szeretek elég. És elvileg van benne egy magyar tárgyból. Tapottad már kicsit azt a lányot. Tíztál legalább magadról. Fuck! I've been hit! I don't poke at it! Oh. Just calm down. Ez lehet elrontja a napodat, nem? Egy ilyen meglep. Oh, Dentist Fortuna, fucking you rat! Jaj. Jesus. Ezt lehet How are we kibírni, hogy supposed to deliver a egész message to Trotsky? The most adventure I was expecting was a fuck or two. Legnagyobb kaland, amire számítottam, egy-két dugás volt, ezt mondja. Ez full lesz. Ez full lesz. Ez a lár, igen, elfogadott szerintem. Igen, akasszam már kicsit a májkat már. Remélem kimegy a hangom rendesen. Megvettem az első 5 percben egyébként a játék. Eddig adja. Ezt igencsak pergetni fogom most azért egy pár alkalommal. És akkor a grafika is egyébként. Nagyon fullos. Igazán előzni a sztori lesz. Hova bízom?
Ott van a lovam! Vasaló! Vasaló! Te vagy az! Az öreg vasaló. Nézd a kis vasalót, milyen szép. What's that you keep yelling, Sir Hans? Good gracious, Henry, you don't mean to tell me you don't know Latin? My apologies, Your Grace. Unfortunately, I was too busy shoveling shit and picking turnips to find time for studying Latin. We shall have to rectify that. I can't have an ignoramus for a personal bodyguard. Anyway, this Audens, whatever. What does it actually mean? Audentes fortuna juvat. Fortune favors the brave. A Ferencia bátraknak I don't doubt kedvez. it. All we have to do is deliver a letter to Lord Otto von Bergov and ride back again. Doesn't take much bravery. Hagyni valamilyen Christ, Henry, don't be such a stick in the utára mud. vagyunk, akik Not you átadnak glad to valami be levelet. finally out of that hellhole megszokjuk, where we can finally enjoy some adventure, see a bit of the world, meet new women, and simply have Új some nőkkel fun? találkozni. Hát itt a but you lényeg mi? promise Johannes that you be as good as gold, and I'm personally responsible for your safety. Besides, Trotsky's in the middle of nowhere, so I wouldn't expect much excitement there. God help me, my Nem bodyguard's a lesz nagy monk árba, úgy who néz ki. can't speak Latin. Semmi közepén van. Sir! Trotsky! Mondjuk azért nem rossz a váracska. Nem olyan rossz. Egész csinos. My Köszi a word, követést, Tamás! that is fucking impressive. It makes Perkstein look like an outhouse. Mindig Bergov alá must be amúgy. made of money. Szeretik a pulyákhoz kimegy. Hát figyelj, ott az ellaknak, nem? Aztán nem néz ki a rosszul, a kis váracska. Kis cuki. Well, Henry, looking forward to new adventures? Adventures that will become the stuff of legends? Hát én várom az új kalandokat, azt mondja, beszélget. Kaponnal. Hát én egyetértek, én várom az új Course I am. kalandokat. Hát hogy We'll ne? show them what fine fellas have turned up on their doorstep. You bet we will. We'll hand over our important message and then hop, skip to the nearest tavern. We'll Azaz, drink to our gondolom, ebben nem success, chase kocsmálás some lesz local majd. wenches, eh? But why Szólj didn't hát, Uncle azt kell Hannes nekünk take care egy-két of it szólj, ha? himself? Unless, Ja. maybe he's just testing me. Aye, it does look like that. He'll hand over all the Ratai estates to you one day. So I expect he wants to be sure you won't botch it. Of course. How could I possibly botch it up? There are foreign Vasaló armies milyen szépen rampaging úgy through tudják Bohemia. tenni. The king is in captivity, God knows where, and here we are in the middle of it all, carrying an important document. Van egy No, fontos dokumentum, I intend to make the cipelgetünk. most of this trip, one way or another. So do Csak a I. legtöbbet hozzuk How az is that? igazásból, nem? Fortuna's... Szaj hát, kocsma! Audentes fortuna juvat! See now, there's the Henry I know and love. Well, enough of the chat. Trotsky's almost within Annyi reach. odaérünk. Sir Hans! Kíváncsi vagyok, mi lesz ebben a kocsmázásban. All goodo. Gyanús nekem, Just hogy keep your eyes on the road lesznek ahead. problémák. Exactly. If anything in front of us even looks like it's moving, we want to know. Keep your hair on, Hozzá kell Dick. venni. Old Oak's got eyes like a hawk. I don't... Táj az nem rossz egyébként. Szargának itt a vadállatot, meg minden. Nagyon végigedünk itt. Jön velük a kuka. Ohoho. Should we get ready for a fight? Take it easy, Henry. They're wearing von Bergov's colours. They're from Trotsky. Surround them! Don't let them get away! Aha. Besides, we stand a chance against them. Don't do anything foolish, fellas. Just follow my Jó, oda orders. férünk, de már problémák vannak. Halt!
to hear. Is this usually how you greet Játok visitors, kapoknak 10 my good man? igen. This is how we greet armed strangers when bandits are pillaging everywhere. Can you not distinguish between a noble and a bandit, sir? It's not always that straightforward Valami these days. nemesek vagyunk, aha. Who are you people? Sir Hans Capon Hangzik valami. of Perkstein. I bear Sir, a letter check, for sir. Sir Otto von Berghoff from my master, Sir Hanush of Lipa. Jó, be vannak feszülve a srácok azért. This is indeed the seal of the Lords of Lipa. And unless I am mistaken, Lord Hanush of Lipa is on the side of King Wenceslas. While my master is a member of the League of Lords, Zsigmond király. who side with King Sigismund. Well, So it would appear we are enemies. Ajaj. Ez probléma. Igen, itt meg lesz az első konfliktus, úgy látom. Az gyors volt egyébként. We're not enemies. We're carrying a message with the aim of putting a stop to the hostilities. Na gondolod, And hogy who are értettek you? az ellenségeskedésnek. Lesz itt a csata, From mindjárt Scalis. sírsz. Milyen a játék stílusod? Katona, semmit nem tudunk a fegyvert tartani. Tanácsoló, inkább a tudás, éles nyelve és kedves szó segítségével anyag, felderítő. Tehát az árnyékban rejtőzködni. Aha, itt most ki tudom választani, hogy milyen stílusban játszunk. Hogy szétcsapjuk a fejüket, vagy megpróbálunk egy kicsit haverkodni. Hát vigyük a középutat szerintem. Ne egyből ilyen I'm Lord Capon's advisor and scribe. egyből ilyen Now an támadó, envoy as meg well. From lekaszabolnak, mint az kész. Scalis, you say? The one that King Sigismund's Cuman forces plundered? And slaughtered everyone. Even so, Kíváncsiak, mit fognak reagálni. I'm not going to Trotsky as an enemy, but as a peace envoy. Even so, you're still strangers here, and armed strangers to boot. Hagy döntéseket hozni, és az alapján alakul a sztori. We're on the trail of just such a band, so why should I trust you? Szintre emeli amúgy. Aha. Hát ki tudom választani, hogy győzöm meg. Igyekszel hősnek és gyengéd védelmezőnek tűnni. Amikor az érvelés nem válik be, az fenyegetés talán beválik. Uralkodás, világos teszed a másik számára, hogy felsőbbrendű vagy nála. Hát az nem hiszem, hogy segítene. Aha. Kényszerítésre fog segíteni szerintem. Hát, igen. Maradjunk a beszédnél, nem? Meggyőzés nem arról szól, hogy írni. Oké. We want to resolve conflicts, not to stir up more. Once more, I assure you we have no evil intentions. You can escort us to Trotsky, and everything will be explained there. That we can guarantee. Menjünk, ígyunk és sajházzunk. Az barátságosabb, nem? Taposd már meg azt a 10k lájkot, meg sose lesz meg. Macska seget azt. Sorry about the cold reception. You must be cautious. These bandits create mayhem then vanish like Mondtam én, hogy ghosts. kicsit haverkodni kell. We'll be on our way. Oh, so you won't accompany us to the castle to see your lord? Sorry, sir, we can't. Listen, you won't make it to the castle before nightfall, and Sir Otto's orders are to not admit anyone after dark, especially while we're away. Az jó. You'd best camp Akkor until nem daybreak. ásüljetni, hogyha így este nem engedünk. I'll take your Pedig point. este van a bál. I mean, back home, the last time someone led a nobleman in trouble into their castle, we had to bombard it to get him out. Is there an inn in these parts, at A least? mikrofon, jó az így? There is one, but it's a bit of a way out, and I'm not sure. Ezt gyorsan ellenőrzöm, hogy van-e hangocska, de van. Még hang is van. Baszki. Ez tök durva. I just suppose we'll just have to manage somehow. Good luck in hunting down those bandits. Thomas, captain at Trotsky. Lamasz Thank you. úr. And sorry again. Aha. Farewell. Farewell. Fullos. Szasz, tavasz, húzzál picsába. Engedjél menni bulizni.
Well, this is a bit of a hold up. What now? Since there's no tavern within reach, we'll just bed down here for the night. Tapászkodnám meg azt a lájkot. The pond looks inviting, and we've got wine enough. And what about those bandits? Well, they're probably keeping their heads down, what with that big patrol combing the woods for them. Menjünk a várba, aztán bulizgassunk, hát hogy itt majd egy szoptatónál lefeküdjünk aludni. Come on, fellas. We'll camp here on the bank. At least we can bathe. Én menni akarok a várba I stink bulizni. almost as bad as the rest of you. And you lot Majdnem are büdösök, mint a többiek. Az jó. Még föl kell zárkozni. Tudok Sir Hans-tól mi a terve. Aha. Fogd be pofát tenni, szétcsaplak. Henry, call that dog to heel. Ez nem jön. Ez egy pöcs. Henry, hey, call off that mutt of yours. Fogd már be! Megkérjenek egy tapsit. Ez egy köcsög. Do something with that mutt, Henry. It's doing my head in. Csinálj valamit azzal a korccsal, amúgy nekem is idegesít. Conrad, What? let's throw a few dice. For the love of God. Gyere már! How many times do I have to tell you? I ain't playing with you. Henry, call off that damn dog before he walks Mindjárt meglincseljük egymást a kutya miatt. win then, eh? That's an easy. Szia, hello! I always win, Sziasztok! because you always lose. Beszélj! Ha ha. Csoda! Very Christ's sake. Seriously, Conrad, my old mate. Kutyát mindig. Mate, Before he walks down the last get alley. that dog to stop Hát barking. én szólnék neki, de ez klasszik nem, hát. Gyere már! Come here. What's all the fuss about, Mutt? Hey, Are you that Conrad, hungry? one little All right. game, mate. I'll see what I can Leave get me for you. alone. I know you only too well. It's all one little game. One little game. And then you go and take my last grocery. Nem baj, tudod, csak hello. Henry, oh, that was a tight thing with the captain, eh? I got the feeling you'd lost your tongue. Just for a moment. But true enough. That bastard surprised me a bit. Well, that's what I'm here for. To deal with that kind of stuff. And I must say, that was pretty good for your first action as leader of my bodyguard. Let's see if you keep it up. But we managed the situation all right in the end. He even apologised to us. If Hanush had seen it, maybe he'd finally stop treating me like a child, eh? Well, I don't know. When I look at you, well, Kiss my ass. And by the way, Kiss my since ass. you're here, how about stretching our limbs a bit after that long journey? With a bit of swordplay. you're in the mood for that after riding so long. Ezt meg itt párbajozgatni So akar, then, nézd meg a mocskos. eh? Nem, hogy pihenne. All right then. Anya úristen, itt már most Just a nézd bit meg. of swordplay for the hell of it? Or shall we have a wager? Let's save meg the azt a wagers lájkot for egy kicsit, later. mert sose lesz mulat You idő. afraid? Keep the biting remarks to yourself. You've got armour on, so just grab your helmet. Here's a practice sword for you. Have that ready too. Játék kicsit kardozni, meg harcolgatni. Ezért levágnám itt az uralkodó fejét, a szevasz. Jó van. Aha. Fegyverek. Majd csak ide azt a fegyvert, te mocskos. Okay, tankard. Stop with that. Your whistling is getting on my... Mondjuk a fakarra nem igen fogom levágni a fejét azért. Mi van, te pöcs? So, shall we start? Do you think we're going to fight with our cocks? Azt hiszed, Put hogy on your farkunkat helmet and fogunk armour, kardozni. grab a practice sword and come along. Arra kéne neked mindjárt, te pöcs. Várj, még fel kell venni a gyakorló páncélt. Mit magyarázott az a pöcsfej? Vagy le kell venni? Szőrsek szőr. Can we start with the swordplay? Where's your helmet? Surely you don't want me to poke your eye out? A sisak.
Föl kell venni a sisakot. Bocsánat. Bocsánat. Elnézést. Minden. Összetett vízforralók alap. Az jó. Az kell nekünk, nem? Párnázott védelmet. Az anyám! Na, így már jó. Hát milyen csinosak lettünk hirtelen. Na. Nyomjuk neki. Can we start with the sword play? You've got your armor. Good. I won't hold back. Did you deal with that dog of yours? I wouldn't want him gobbling up our supper while we're training. Ó, várják. Kutya megeszi a vacsorát. Abba baj lesz. You're right. Hang on a while. Na várj, kutyát. El kell tudni zárni valahol meg. Le tudom kardozni? Szétcsapva, gyere. Gyere, buksi. Ezt mit csináljak vele? Hova rakjam a hülye kutyát? Gyere csak. Gyere ide, te mocskos. Menj addig ússza halakka egyet. Tasz. Ez én utána meg a mocskos. Jó van, az elfér itt, nem? Megeszi a kajánkat, azt akkor mi van? Can we start with the sword play? You've got your armor. Good. I won't hold back. Did you deal with that dog of yours? I wouldn't want him gobbling up our supper while we're training. Nem megy az sehova. Don't worry. Oates is cooking up that gruel again. Well, not even a dog would eat. I never knew you were such a gourmet. All right, let's go. A bit of sword play will give you an appetite. Ez fasza lehet akkor, Finchy. Finchy volt az a vacsa. Let's start. Draw your sword. Hang on. Let's get warmed up. I'll attack you a few times. You defend. Go ahead. Arra kéne neked tepek. Is that the best you've got? Up. I didn't even work up a sweat. Well, you will soon enough. A foe in plate armor has to be worn down. Let's see it then. Attack properly. Now, a longer sequence. Mire kerülni? Támadom a nyomasztával. Enough! Now you're warmed up, eh? Yeah. But you're pretty winded yourself while you're attacking. You still have to take care you have strength left to defend. Now save the advice and try it yourself. Van kombó. On guard! Keep back more! Jaj. Azt a mocskos segette. Cover for Christ's sake! What are you doing? Cover! Szétcsapom az ötkös, mi van ezzel? Defend yourself properly! Keep your distance, Henry! Hozz meg. That's the way! Blokkolás, támadás? What are you doing? Cover! Good! Cover for Christ's sake! Mondja. Fedezheted magad, ha lenyomva tartod. Nice! Jaj. Defend yourself properly! That's enough. That's meg. No one's ever won a duel just by blocking. You've got to make an opening to strike back. And you do that by means of a perfect block. Perfect block, eh? You've become a real swordsman. Start your attack then. Wake up! Give me some room! That's not it! You mustn't block until after I start my strike. Támadj már, te mocskos. Megfogtalak, na! Good! That's not it! Akkor kell megnyomni, Mustn't block until after I start my strike. Szemét disznó. That's not the way! You Mi already vagy védve, showed mit me akarsz? how.
Nice! But what about a riposte? Reckon you can manage that? Why wouldn't I? Nothing to it. I just follow up a perfect block immediately with a strike. I'll show you. Get ready! Aha! Right, Henry. És? Kapod! Nice. That's not the way. You already showed me how. Well, Yeah. you're not as good as Kicska Captain kapja Bernard. azért. That wasn't bad. Be sure to remember, if someone gives you a riposte, you can still fend it off with a perfect block. And it's best to follow up right away with your own riposte. Yeah, right. Hol a kutya? But what if Ezt I want to vacsorászni? attack in Nem, such most a van way még that jó you van. can't make a perfect block? Then it's best to attack at a spot where your opponent isn't covered. Ezt tud elrúgni. Where he's not holding his weapon. You defend, and I'll show you how. All right. Come on then. Olyan zónákat te most el nem feled, nem tartja figyelj, csak nem tudod szétet egy blokk végrehajtás. Ha, Keep your distance, Henry. jó van. Nice. Well, that's not what you meant to do, is it? Riposte. Nice. All right. I get it. Christ's sake. Az eddig sikerül. Enough demonstrations and explanations. Let's have one training duel to finish up, eh? Indeed. Szétszondarálva. Let's have a wager to spice things up. How about 100 groschen? All right. 100 groschen it is. Fogadunk, hogy el kell Defend kicsázni. yourself. El kell kicsázni. Your first hit. Mi van öreg? Square again. Well done. Milyen fasz? Ne csináld be! Weren't Nem már! expecting that, were you? Don't hold back! Meg. Put up a fight at least. Aha. Lord, segpöcs! Azt vissza! El! That one hit the spot. Arra kéne neked szóljál. Mondja! Olyat, hogy beszélsz! Hogy állunk amúgy? Now that's what I call sword. And another. Jó, kivédtem, mit akar. Azt meg! Ja, és most vissza! Megelúg ránéz meg, amúgy most. Ja, vagy szorítom, mit akarsz itt már öreg. Add föl! Meg lesz itt öreg. Jaj! Várjál! Azt meg. Pöcs! Azaz. Azt meg, nem akar lefeküdni. That one hit the spot. And you're supposed to be my bodyguard. And you've had it. I say the victor is clear. I'll get my winnings from you later. Azt meg nyert. Now it's time to eat. Ahogy a Oh, that picsába. swordplay has given me quite an appetite. Let's get some grub. Ezt a pöcs. Azt hittem nyertem pedig. Picsába. Olyan kutya. Ha nem vagy elhízva azért, meg kell hagyni. Na mi a So most who srácok? won, gentlemen? That's obvious, isn't it? Henry learned a lesson or two, and I won our bet. At least I'll have someone to buy me drinks in the tavern. It was almost like that time in Ratai.
Hát ezt nem tudom, hogy itt mi történt. True. Only I won that time. Your bow, which came in very handy afterwards. You were unbelievably lucky, beating me after just one day of training. True, I wasn't in my best form that day. We had a drink or two beforehand. Oats? What's this food supposed to be? What's left of our supplies. Tomorrow we'll be at the castle, and we'll get some decent grub. If you told us earlier, I could have shot a hare, and you could have cooked it like they did in the tavern the day before yesterday. That tavern where you drank away all your coin? Ha! You've got to have some fun. And then you tried it on with the innkeeper's daughter when you were shit-faced. She was pretty. A real peach. Admit it. Only a fella was there. Amúgy megy ki a hang egyébként, hogy most... Hogy van ez? Azt nézem, hogy itt... Nem nagyon látom, hogy pörögne a hang. Ki megy amúgy? De ki megy, jó van. Hát várjál. Azt mondja, hogy reggel velünk maradsz. And I had to drag you out of that tavern before everyone pounced on us. And he had his work cut out. You wasn't having it much. Now, if you was able to court the lasses like me, maybe she wouldn't have started screeching. I can't say I'm surprised. Just imagine it, fellas. You're a fair maiden. Your lovely locks falling on your shoulders. No thought of wickedness. And then Tankard's fat head appears before you with his crooked mouth. And he says, "Where's the shit, oh my pretty?" Hol van a szaros lyuk szépségem? Ez a fasza. I've got nothing to regret. Nyelvezete azt tetszik az a játék. The whole world turns around wenches. Egész világ a banyák közül szorog. You never gave us the goods on that lass of yours. What was her name now? Teresa. She lived with that crook Peshek at the mill. And she saved my life. A brave girl. Aye. She's a fine lass. And is she any good? Like, is she any good? Get me? Hát itt mi volt Terezával? Nem volt semmi. Nothing happened between us. Nothing? No. I don't get it. A nice lass like that. Ki az a Tereza? You know, this travelling isn't too bad. Apart from the mosquitoes. Aye. Apart from that. Where were you yesterday evening, Henry? You were late for supper. That's not what I call watching over our Lord. Hey, don't make trouble. Menedéket kerestem. Mutt caught a scent, ran off into the woods and wouldn't come back. And what was it? There's a footpath there with some derelict house at the end. Mutt was standing outside, barking like crazy. But there was nothing inside but mouldy furniture and some burnt bones. So I calmed the poor pup down, and we came back to the camp. He don't seem like no poor pup to me, especially after the way he came barking at me today. Nem is tudom, minek van velük. And what about, time, sir? I mean, will we be getting any time off? Szabadnap. Azt kér neked szabadnap. Once von Berghoff hears us out, we should set off back home immediately. What? Straight back on the road? Well, we could stay a day or two, perhaps. Does anyone know anything more about von Berghoff? I've already told you all I know. Von Berghoff is a very important nobleman, the royal chamberlain. He administers the country for the king, collects taxes. It's like this. There's the king, then him, then a very big gap,
and then me. And we are envoys sent to offer him an alliance. I heard he insists on having the finest swords, and that he's got a big collection of all kinds of swords and daggers. Collecting them ain't the same as knowing how to use them. And is he any good at sword fighting? It ain't nothing easy to learn. Kard egy csodás fegyver. Hát, legyen az. The sword is the weapon of a master. Balanced, fast, and suitable for all situations. Of course, you have to train with it and try to improve your technique, but the result is worth it. Aye, I get it. It was just a training fight. Pardon me. Oh, swords, swords, swords. No doubt you're going to tell us again how the perfidious Ishvan Toth stole your sword. And I thought you'd come round to thinking about other things. That sword is the only reminder I had of Pa. We forged it together, just before he was slain. No, but that's another matter. I suppose you've heard enough of that, eh? Well, you know. Ah, it's all right. Well, I wouldn't want to be in Ishvan's shoes if you ever come face to face with him again. What? So Radzig ain't dead, though? Enough. Otherwise we'll be here for hours again hearing how Martin the Smith raised him even though Radzig is his real father. It's complicated. And let's leave it at that. No offence. Who'll help me tomorrow with getting some... We roll? What are you on a... Enough. Oath, you're no fun at all. There'll be a feast at the castle tomorrow. Anyone for another helping? There's plenty left. No thanks. I must wash myself down. My words, we can't turn up at Trotsky to... Menjünk a várba inkább. Csapassunk valamit, mert... Let's go and strip, Henry. Yeah, we're not on a trip to the baths here, Sir Hans. Henry's right, sir. Duty first, fun left. Egy kis pancsika, nézed csak? That's a view. Fit. Oh, that really shrivels the old ballsack. Ez tényleg összezsugorítja a vég golyó szatyrot. Hideg lehet a víz. Females! Let's go to them. Sir Hans. Oh, shut up and let's go. But quietly. We don't want them to spot us. Aha. Fagott. Fagott az öreg. Head down, Henry. We've got to sneak closer. Follow me. Carefully. No sudden moves. Don't give us away. Megyünk azért. Ruhaszag után. Singing? They must be close. Ez csak a békák, te hülye. Hol látod az nőket itt a mocsárba? Tényleg hallod őket egyébként, hogy tényleg felgetnek. Hear that? Do you think they might be bathing? Come on, let's get closer. Tényleg ugorok. Tényleg itt énekelgetnek a jányok. Hát az átbaszták a szalat a kerítésen, ezt nézd, csak ott mosogatnak. Ahol van a kis lányok mosogat. One of them's doing laundry. We have to get closer to the others. Only she's blocking our way, right in our path. Throw a stone in the water near her to lure her away. Once she notices it, we'll hurry along the other side. What was that sound? What is this racket here? It worked. Let's go. Nem, itt kajálni kell. Azt egybe itt hagyta a mosást. Szarik az bele. Ja, szóval valami jó, az a ruha is. Hát a hót véres. Az meg nem valami jó járt. Meg véres ruhákat itt mosogatja a jány, azt még jövünk ide. Húzd le a fejed, Feri! Nagy muzsikát menni.
Mit akarsz, odaérünk a jányokhoz, az mi lesz? Köszönöm a kedvelést. 10k legyen már meg. Így alapakodunk, oda néz. Aha, nézd csak. Hoppá, hoppá, hoppá. Aha, aha, hello. Hello. Aha. Ahol vagyunk, oda nézd csak, hello. Figyeled. Ott is tűnt egy pecsök. Henry, I told you to... Ajaj. Jaj. Az jó. Mi távolunkat megközelít. Ledaráltál. Az tök fasza. Jaj. Jajjaj. Stay down, for fuck's sake. Így a kis öreg. Na most megkapod a szarvacsoráért, mi? Többet nem csinálsz ilyen fos zabot vacsorára. Anyád úristen. Hát itt az nem marad belőlünk. Oh fuck. A letter. Jajjaj. Oda a levél. Nem, a kutya megmaradt. Bánja, franc. Don't be a fool, Henry. We don't stand a chance. We'll wait till they're gone, and then head back to camp. Maybe some of our men got away. Ajajaj. Ajajajajaj. Találjunk át, hogy megkapták. Hey! What the fuck are you doing? Hey! Ajaj. Hands off her, you brute! What the hell's going on here? Let her go, you pigs! That bastard's with them! Fucking hell! You couldn't just leave it be, could you? Come on! Run! Catch them! Enough, I said! What the fuck? She's mine! Upsi. A főni az közbeszólt, úgy látom elég rendesen. Az adott egy maflást, hello. What are you gaping at? Shoot! Well, don't just stand there, you idiot! After them! Along the bank! Christ! Azt így izé, fél, hogy nem kell menekülni. Ezt valami kutyaúszás aztán. Nem kell megszerűtni. Ajajaj. Volt egy találat is. Come on! We'll cut them up on the other side! Oh, these horses quick! Ajajaj. Oh, Mott. Jó, a kutya megúszta. A fene elviszi. Azzal ezek nem bírtak el. Henry? You're rescuing a damsel in distress. Áj, a kutya nagyon kell nekünk. I'm done with running. Csak a baj van vele. Oh, really? What Ugaszt, exactly megeszi a do you vacsorát. call... Oh. Shit. Menekülj el, Sir Hansal. Sir Sexter. Azt nem húztad volna ki a hátamból azt a nyilves szőtte. Mocskos. A sérülten szaladgálja. There's someone in front of us. Down. They mustn't get away. Jajjaj. Call out as soon as you see them. And then kill them. No fucking around. You, watch the middle of the gorge. Megölni őket, ne baszakadjatok meg, Keep your eyes peeled. Go around. You two, go up there. Get a move on.
You watch this side of the road. Use your head. And you, go to the pond. Stick behind Azt me. nagyon fejem, hát egy nyilvessző áll ki a hátamból, te. To the other side of the pond. I want to know. Then come back. Örülök, hogy élek. Normális vagy. Footprint. He'll see us. We'll have to wait. Get to work. Shut up. The chief will hear you. It's still easier here than that skirt on the other side. Ja van, fogjuk is tőlünk. Akit elfogtak. De most. Got to get to that tree trunk up ahead, quietly. There's more of them up top. Fuck. Aha. Még vannak egy páran. Meg kell lássanak ki. Jajjaj. Na várjál, már kell macskosra. Megsérültem. No, fuck, they're in front of us. Quick, into the rocks. Fönn is vannak bátyja. Kurva! They're playing into the rock. Kurvá! On around. We'll catch them at the top. Jaj, várjál. What now? Elfért az állóképességem. Take cover. Run ahead of them. Az, hogy miért meghalok. Várj meg! Összeesek. Come here. Alig látok. Damn it, they're everywhere. What are we gonna do? How should I know? We can't go climbing into the rocks at night when we can't see shit. But they'll catch us. Oh, you don't say, genius. Calm down, for fuck's sake. Stop it. This isn't going to help us. You know what? Go and look into that gorge behind me and see if there's a way forward. Then come back to me. At least we'll know if it makes sense to go that way. If we can get out of the rocks. I'll stay here meanwhile and watch out for them. Hát kösz. Abban azért nem látok. Elvérzek, azt engem küldezte. Hát én vizsgálgatok meg mindent. Van valami. Itt nem? Nem ezt fölmászni. Oh. Where's Capon? He must have fled from them through the other gorge. I have to find him. I surrender. Enough. Hát, ez nem jött ki túl jól. Vizsgáld meg a sziklák mellett, hogy kiállnak. Erre? Honnan jöttek ezek? Lehet, hogy rossz irányba jöttem, nem? There's a path, but through fissures. Oh, there's no other way to go anyway. Hans won't be too happy, we'll tell him. Itt nincs valami kiárat. Szerintem ott jönnek majd. Ott vannak. Van egy követ. Hát nem nagyon érdekli őket, hogy ide dobálom a köveket. Hát nálam semmi nincs. Közben sokat rajtam.
külön. És itt árnyékolok a fél órát, az jó. Where are they? I don't know. They must have come this way. Előtte. Addig oké. Itt vak sötét van, bátya. Nem tudok fölmászni ezen. Hát itt van valami, nem? Ezt nem lehet átugrani? Csak googolok. Nem tudom megkerülni. Hova tűnt? Itt hagytam pedig az öcsköst. Itt egy állat. Egy dög. És szőrsegszer hova tűnt? Haló? Segítől mászok az nem segít rajta? Nem nagyon úgy látom. Az eltűnt. Itt jött egyedül. Milyen kedvesek fiatalok. Jaj. Az baj. Megint elkapna. Köcsög. Lesz meg. Megint el. És fogja ezt eltemedezik. Igen, itt már jártam. But through fissures. There's no other way to go anyway. Hands won't be too happy when we Széknádok vezető kijárat. Hát de itt nincs kijárat, bátya. Itt be vagyunk összeadódva a csókolom. Ha csak nem mászunk föl. Itt nem igazán lehet. Jaj. Jaj, az nem megyünk. Esetleg itt lenne valami kijárat. Itt meg valami elállja az utunkat. Itt vannak a őrök. Hey, hands! Aha, elindultak az őrök. Ez nekem itt lehet, hogy jó lehet, nem? Most elindultak. Csak az egyik. Másik itt áldogál. Másik itt van. Ketten elbírnak kapni még amúgy, aztán lehet fegyverezni. És hol van ház? Ház bácsi. Halló? Van itt valaki? Where is he? Jó kérdés, hogy hol van. Mi erre jön? Jajjaj. Jajjajjajjajjaj. Hova lett ez a... Öcs. Még mindig ott áll. Azt meg... Meg itt körözöd a hülye. Nem tudok a hátam mögé kerülni. Elvenni tőle a... Fákját, még fegyverét.
in for an arse kicking, you piece of shit! Calm down! Azt meg! Pedig most jó lett volna, hogy hát mögé kerülni, és onnan izé. Semmit elcsesztem. Azt kellett volna amúgy. Azt is le kellett volna együttni. De a hülye meg mire elmegyek, eltűnik amúgy. Megvizsgálgatunk a dolgokat. És akkor elkezd majd elindulni a katona. Úgy kéne mögé húzni és leütni szerintem. Elvenni valamire. Megfelelni. Nem tudok feljönni. Jaj, ugye még le is estem. Csak fadarabbal leütni, vagy valami. Hát nem nagyon látod is semmi fűtet. Az fix nem lesz. Tudja, hogy azzal tudunk operálni, leütjük amúgy az őrt. Semmi mással. Merre fog elindulni? Ott vannak, ja. Ott rácsorognak még mindig. Mindenkettő ott van. Where are they? I don't know. Huh? Huh? I must be mad. Kaptam neki egy követ. Most elindul járőrőzni. I'll get you! Alert! To arms! You can't run Az meg. from... Hát ott feküdtem a vakarba, nem vette észre. Te mocsadék. Mert robotszüke van, és nem megyek. Fel is találtam telibe. Where did that come from? Meg is dobtam. Nem tudom, hogy őket volna megdobni. Mindjárt meglátjuk. Jaj. Hát ha lassan elindul majd amúgy, azt akkor elvetjük magunkat. Tudok még dobni követ? Aha, most elindult. Jó, ha elindul arra. Visszajött. Vissza is ment. Vársz meg. Indulj már el, te fecs. Ha? Elcsolom fütyörészésre. Régi.
egyik is elindul majd valamára. Igen. Hans! Hey, Hans! Majd itt erre jön, és így kezdtem leütni valahogy. Olyan nem így. Where is he? Meg kell felütni. Huh? What? I'll catch you! Alert! To arms! Vesz meg. Nem tudom kijutni környékén. Ha! Just you wait! Hát akkor a picsába kezd megoldani. Hát akkor nem tudom. Nem lehet kijutni. Kell hozzá egy tör. Mint egy tőröt tegyek ér. Nincs mi? Hát nekem se az a baj ezzel. There's a path, but through fissures. Oh, there's no other way to go anyway. Hans won't be too happy when we turn in. Van még Hans. Mire visszamentem eddig, egyszer se volt ott. Támasztotta a falat eddig. Vissza, de... Mire visszaérek, az elég eltűnik. Ja nem is nagyon is kiállok. Azt eddig ezt, hogy kiállt, nem találtam meg. I only just avoided being seen, and I only found my way out of those bloody rocks a while ago. Nemrég találtad mi? Hát itt se volt. Hurry! We'll climb down here to the water before they find us. This way! Menjünk. Visszafelé. Nyomjad neki. Jaj. Azt a... Üdös mocskos eget. Hát mi ez? Jó, itt hagytál, hogy You're in for an arse kicking, you piece of shit! Hát a bassz meg. Ez így volt megírva? Lehet. Ahaha! Mégiscsak van haszna a kutyának. Add benne. Tudj, megjött. Jól a hello. Én tudod, hogy neked nézem. Hát, 30 szerintem. Ott körül. You know the trouble with an adventurous life, son? It can end before it gets started. Igaz, a délelőtti óra nem nagyon kedvez egy... I might teach you how to handle a sword, and then someone will shoot you with a crossbow as soon as you set foot outside the house. Szerintem az a baj. Hát ki tudja, nem tudom. Oh, I thought you were done for. Nem mindenki elmondjuk, hogy streamer legyen. Hát, hogy bennem nincs annyira durván meg, csak hobbizgatok, azt majd látjuk, hogy mi lesz ebből. Hát, a legnépszerűbb játékok a GTA, RP, meg stb. Ott azért jobban megragadnak az emberek. How are you holding up? Hogy bírod? Hát... Maradjunk ennél. It's not so bad. All right. That'll have to do for now. As long as you're able to talk. As long as you talk. Sok izét leveszem magamról? Hát azt nem. azt nem. Azt Henry, nem próbáltam igazából. What are you staring at? Szerinted segítenem, vagy? Henry, concentrate. Segíten a dolgokon. Ha lehet amúgy, nem tudom. Jesus, don't do this to me. Pull yourself together and let's go. Nem tudom segíteni rajtam egyébként.
Aki nagyon akar... Don't worry, my name will open any gate. Hát nyilván, de ez ad egy védelmet is. Ha azt nézed, olyan értelemben, hogy nem feltétlenül akarom, hogy mindenki tudja, hogy mit csinálok. Meg egy felvett karakter, miatt is van rajtam amúgy. Hát, idegesítő, igen. Lehet egyébként idalaknak az. Hát most neked. Nem mindenkinek jön be a karakter, meg nem mindenkinek jön be. Hát igen, megértem a te. No, you do what I say right now. Give the soldiers For Christ's sake, come on! De még egyről nem feltétlenül szeretném tudni, damn it. hogy nem feltétlenül szeretném azt, hogy We'll make it together. You'll see. Jó, aki nyilván ismer, meg minden. Hát, az lehet. Lehet, hogy van benne valami, igen. Igen, amúgy. Henry, focus. Jaj. Nem futhatunk el. Can't run away. Henry, pull yourself together. Jaj. Az is problémás. Nem tudom, hogy eljön ez az idő, hogy eljutok egy olyan szintre, hogy azt mondom, hogy nem számít cikinek azt, hogy én ezt csinálom, és fölmerjem vállalni azt, hogy én most ezzel foglalkoztatok. Jaj. Jaj. It's all right, Henry. I've got you. Just a little further. Megértem, nem is vettem annak amúgy, nem. Wake up. Megértem a te oldaladat is, amit mondasz, amúgy van benne valami. Van benne valami. Lehet, hogy kitalálok egy ilyen kicsit ilyen... No, we can't stop. Jaj. Jaj. Henry, snap out of it. Stay with me. Úgy, Harry kicsit be van. Henry, a light. Look. Lehet majd kitalálok egy olyan paprikát, ami csak egy kicsit takar, mint amit a pamputyáik mondtak, hogy már csak szemüveg, meg ilyesmi. És akkor az ilyen normálisabb streamekre ilyen kicsit komolyabb hangvételű. Lehetne használni, meg lenne ez a papperes, hanem ez a pörködés. Aki azt szeretné néha olyan streamek. Meg ilyesmi. Greetings, good wife. Fear not. We mean you no harm. My friend Hát igen, needs még help. macera is egyébként egy kicsit ez a hacuka. Please. Öreg anyám. Valamit segítsél rajtunk, mert itt baj lesz. I'll see what I can do for him. Ja. Egy napszemcsi vagy valami. It's all right. Napszemcsi baseball kapi, tudod, az igazi. That was just a dream, Henry. Ez amcsi álca. We were ambushed, but don't worry. A bajszot Get you esetleg. fixed up, right as rain. Na hát, ezt kipróbálom amúgy. Now I've got you all, son. Hogy mondtad. Jaj. Hát ki kell próbálni mindent ahogy most igazából. Sok veszíteni valóm nincs. Hát sok ember azért skippeli videókat, hogy ez is Hey, lad! Are you alive, lad? Az érdekes volt. Oh. Ő volt az a lányzó szerintem, akiről kérdezgették őt, hogy most mi van vele, és azt válaszoltuk, hogy semmi. Mondjuk hát a
Próbáltunk is egyedül lenni a piacon. Jó, mondjuk van már egy ilyen papó. Tehát akkor van nyomulóként. Streamer amúgy. Ezt vágom egyébként, köszönöm a követést. Köszönöm szépen. They burned it to the ground. Slaughtered everyone. Who? Who burned it to the ground? A huge army. They attacked without warning. Get all the people inside the gates. We have to prepare for the worst. Aztán van egy korosztály, akinek ez... Get up now. Ez ilyen izé lehet. There's Ilyen work to be visszataszító, done. meg lehet, hogy van egy olyan, aki elröhög rajta. Mother? Slowly, lad. Slowly. Jajjaj. Hát nem nézünk ki valami bizalomgerjesztően. Meg a kis pajtás sem most már. What happened? What about Hans? He's taken care of for now, but he was on the edge there for a bit. And so were you, lad, so calm yourself. Last night you were 1 foot in the grave already. You were lucky you happened to turn up here. But I have to talk to Hans. You won't get much out of him now. He's lost a lot of blood and he has a fever. Oh. But you'll help him, won't you? God willing. Well, I managed to pull you out of death's grip, so maybe I'll be blessed again. I'll go check on him as soon as I'm done with you. How are you feeling? Kemény nekem udasztozni, volt már rosszabb is, mi ez? Shoulders things a bit, Semmi. I'm alright otherwise. You're brave. If you weren't, we wouldn't be speaking now. Your shoulder is looking a lot better. Hát nem tudom. Ha ez néz ki jónak, akkor milyen jót előtte. See good no more, especially at night. So I didn't do the best job. It's just, and now you've moved about. It's take this and bandage it up. Thanks. I reckon I can manage that. I need to get a breath of fresh air. You slept through half of God's bright day, lad. While you're at it, you can stop by the trough and wash all that nasty grime off of yourself. I found an old tunic. Put it on so you don't catch a chill. It gets cold here by the water. No doubt you'll be famished and need a bite to eat. There's some hot soup. If that ain't enough, I put some bread and cheese on the table outside for you. And you'll find some of our home-brewed... I won't. May God reward you 1,000-fold. What's your name, by the way? Bushena's my name. I'm Henry. I know. Hans told. I'll go and check on him. When you're done... Szörnyű bukás. Nincs más választásod, mint felépülni és fokozatosan visszaszerezni őket a játék későbbi szakaszában. Fullas. Mi van a leltárban? Nézzük csak. Rövid tunika. De kis csini, nézzed csak. Ho-ho-ho. Oda néz. Azért figyelj. Kötés. És kössem be magam. Be vagyok kötve. Éhes vagyok, meg sérült a felső test is. Aha. Fegyver az nincs. És semmi nincs nálam, csak nem kell bekötöznöd magad, mert nem vérzel. Hát mondjuk ez pozitív azért. Ja. Ne betűvel tudok enni. Fogcsoljuk meg ezt a levest. Na fincsinek tűnik, ilyen menzás. Nagyon jó. True bliss is a full belly. Ez olyan milyen leves lehet? Majd mit kocsvasztott?
Mennyit kell ebbe lennem? Oda néz, de van spájzom a maminál azért. Birken, ide sem. Lopd el. Á, ne lopjuk meg az öreg asszonyt, nem? Meglopjuk. Mit segített rajtunk? It's empty. Empty. Csak nem kéne meglopni az öreg asszonyt, nem? Ugye elzavar a picsába, ha meglopjuk amúgy, aztán még kis pajtásnak sem menti meg. Egy kés. Viszont jól jöhetne, nem? Nem egy kölcsön adnám, ami. Várjál, jó volt itt? Hű ide. Na, nem bilaklak. Több élelmiszert meg tudod főzni a tűzről. Javítja a tápértéküket. A nyers húst nem tudom megenni. Ez elég reális, igen. Hans, can you hear me, friend? Christ. In the end, you bore the brunt for both of us. May all the saints watch over you. And over Bajana, too. Imádkozás. Segít rajta olyan? Ó, hörgött egy kicsit azért. Lord God Almighty, look down on a poor sinner and hear my heartfelt prayer. Protect Sir Hans and don't let him die. Just as he didn't let me die. Preserve his life. Because he's a young gentleman. Brave and just and a good Christian. And look down on Bajana too. And let her save Sir Hans. And deliver her from all evil. And grant her grace. Because she herself is merciful and didn't turn us away in our hour of need. Amen. Amen. Mamának azért húzatos a háza. Ki tudok menni? Oh. Ez az mi? Hát kutya lakomászik a halott emberből. Jaj. Jói. This will be the weapon used by the bastard who cut up Sir Hans. Van még nála valami? Fákja. Behúzzuk. Behúzzuk tőle mindet. Jó. Kötés, az is kell. Alma. Most fel is öltözök akkor. Itt csinos ruha. Növecske. Jó lesz ez. Csizma. Koldus harisnya. Nincs rajta erszény. Na, hát legalább lett felszerelés. Várj, a kardot hova raktam? Fogd meg a testet. Jó. Le kéne ásni amúgy, nem? Itt megtalálják nálam. Tehát nem általán ásni, nem? Szia! Fákja. Itt vannak még itt. Szerszámok a cseh középkori faluban az alapvető mezőgazdaság eszköze. Imádkozók. Aha. Itt a karakter történet amúgy. Szia kutya. Elég marcos az ebb.
súlytyilló, meg minden. Még körbenézünk azért. Az öreg azt, hogy milyen impozáns helyen lakik. Iránytű segít eligazodni. Oké. Ezt a kardot föl kéne szereljük. Így. Fegyverhely. Most fel van, nem? Nem? Most nem. Így föl van szerelve a kard. És van egy ásvónk is. Én szerintem azt a hullát el kéne ásni, amúgy nem. Nekem gyanús. Nem lenne jó, ha itt megtalálnák amúgy nálunk. Damn, his shoulder still hurts like hell. Only now it'll tell me when it's gonna rain. Honnan nézett egy város? Egy városkor szalva távolba. Lehetne rá kéne menni. Menjünk vissza az öregasszony házához, aztán nézzünk még ott körül, meg lehet, hogy ezt tényleg el kéne ásni azt a hullát. Még hogyha megeszed. Meg csukk is vannak. Szia! Ásókat tudom elővenni. Ásó. Azt nem tudom berakni ide. Szerszám vagy valami. Fröcskélj magadra vizet a kádban. Le kéne fürdeni. Seems Bujana isn't some quack. She's got a damn good setup here. Aztán lehet lootolgatni. Az öregasszony az képbe van itt a gyógyszerekkel, mi? Tök jó. Alma, kenyér. És ez mi? Pálinka! Hát ez kell nekünk. Játék automatikus mentés vége, de fontos pillanatokban. Pedig mikor kilépsz mentés pillanatokban. Alszol vagy iszol egy megmentő pálinkát. Hát a pálinka általában törli a gondolatokat, de ez most itt elment ki, úgy néz ki. Máshogy működik a pálinka, mint a valóságban. Nézzük szét egy kicsit erre. Hát derítsük ezt az ásót, mire lehet használni ásáson kívül. Valaki? Ez a fekete dolog, egy fatőr. Egy fatőr. Tegyük egy fatat. Tiszta vizet. Egy fatőr. Menjünk vissza, nekem nagyon gyanús ezt a testet vagy el kéne rejteni, vagy elásni. Abból még lehetnek problém. Jaj! Egy vaddisznó. Gyere ide! Na! Mondom, vadászok az öregasszonynak egy vaddisznót, ha már segített rajtam, de nem jött össze. Ásót akarom használni.
Áldotváltás, segítség. Crafting. Leltár. Egyéb. Itt van az egyébben az ásót, azt hova tudom berakni? Sehova. Ide? Nem tudom felszerelni sehogy. Na mindegy akkor. Ezt az emberkit legalább berakjuk ide tyúkolba vagy valami. Még itt legyen szemelő. Vagy a budiban is, csak a potyogóba. Hűha! Ó, kis pottyant. Ja, meg kell fürdenem. Hát itt van a kádacska. Látom már. Hát, csak nem olyan szembetűnő azért. Azt írja, hogy meg kell fürödjek, nem? Ja. Csalánt kaptam. Azt fürödni kell, nem? Le kell vetkőzzek hozzá? Azt lehet egyébként, hogy le kell vetkőzni. Ha? Lehet, hogy így. Na, ezt tudok fürödni. Nem? Valami kért egyébként. Nem. Ja, most megmarad így. Feel like a new man. Meg kell mutatni, hogy tiszta vagyok, már neki nem enged be mami. Pillanat itt közben ezt nézni. Bocsánat, egy pillanat. Aha. Na, most vissza is tértem köpöcsök. Volt egy kis dolgom, bocsánat. Na. Elvittük a hút. Ez nem mi történt. Nem csak pihent, jól van. Ilyen halt a kutya, vagy mi van? Did what you asked. And you didn't faint while doing it. I'm pleased, Henry. I had to pour a whole Lethean potion into you last night. That's what I call medicine. It can either put a dead man back on his feet or make sure he never gets up again. So consider I will. Well, he's less lucky. That brute really knocked him Is there any way I can help? I owe it to Cape. You owe him. I've got a bit of that Lethean potion left, but I can't just give it to him now. The best and fastest remedy for that is chamomile decoction. You ought to be able to manage that. You've got young legs and eyes, and I reckon... All right. Tell me, what do the herbs look like? Sage has a purple blossom and chamomile at the back of the hut. There's a footpath leading up to you. Go along there till you reach a sort of small meadow. Great. I'll be back in... All right. I'm seeing him lying there. I understand. Maybe I could manage to bury him somewhere. Or at least... The Lord be praised. Do you feel up to it, lad? Not to worry. I'll see. I wouldn't want you to have any more trouble. Well... Where should I put him? Grab the spade by the dung pile and bury him by the creek. The sword. When you head out the gate, follow your nose. Find a good spot, and when you're done... Bear that in mind. I'll sort out the rest with Ignatius, the gravedigger, when he comes by again.
says I don't have that wretch. All right. Kis lovaglós téma, mi? Csak engem megcsíptek sajnos. Nem jutottam messzire. De úgy hallom, hogy sikerült elmenekülni. Jaj. Szerencsés voltatok, mint én. Engem nagyon hamar elkaptak. Azt mondta a néni, hogy itt menjek el és rejtsem el a hullát valahol. Igen, én az első 15 méteren körülbelül így. Ja, várjál, hullát nem oda kell menni a patakhoz. Ha megint a vaddisznó, nézd meg. Cica megrúgja. Igen, ha RP-zünk, általában én vagyok az első, akit elkapnak, és nem tud elmenekülni a rendőrök elől, meg ilyenek, úgyhogy... Szerintem nekem még ha magam mentem, egyszer sikerült elmenekülni a rendőrök elől. Nem vagyok túl szerencsés ilyen téren, amúgy. Sajnos. De hát ez már hozzátartozik az én játékomhoz, úgyhogy nincsen ezzel baj végül is. El kell ásnom valahova a hullát, azt mondta a nénye, hogy a patakhoz ássam valahova. Mert az jó lesz. Ott van egy kis híd. Amit trágyadombot magyarázott nekem, de hát... Nem ilyen trágyadomb. Merre van bejön? Pataknél, hogy ott lazább a talaj, meg ilyenek. Na mindegy, nekem hol ássam el, csak ássam el, nem? Jó lesz itt szerintem. Itt nem jó? Vedd fel a hordtestet. Mindegy, neki hova ásom. De itt a patak. Nem jó neki. Shit. Nem akarom ásni. Tudom, hogy visszaöltözök. Jó lesz. Kardot is felszereljük. Ha? Második fegyverhely. Oda be tudom rakni az ásót most már. Hát azt nem. Csalán. Nem tudom mire való csalán. De itt a patak. Nem jó, ha itt találkozom valahol. Elég sorkolom, hát. Jó, lesz itt a pataknál, nem? Fészek. Vigyétek a kortestet a patakhoz. I could go for something to eat now. Már tudnék enni valami. Aha. Ah, shit! My shoulder. This bastard's hard work. I'll put him down somewhere for a while so I can start digging. Aha, itt kell ásni. Hát akkor itt a hely most már. Gyere bátya! Elföldeljük itt a bátyát. Nem sikerült. Igen, egy kicsit lehetne átigazítani rajta.
Elég sok fáradtságos munka után, azt mondja. Azt nem tudom, mi szedjünk belőle, van egy gomba. Na, vigyünk. Akkor lehet tudni, hogy mire lesz jó. Csalán. Nekem milyen növény is kell? Föl kell mennem oda a dombra, a ház mögött. Szasztjuk. Vigyázzatok! Balta. Hatalmas a fegyvernek. Várj, éhes vagyok. És vagy tud erszény. De én enni akarok, nem érdekelni. Így már jobb. Ha, így jó. Aztán leszedjük a növényeket, amik kellenek az öreg asszonynak. Azt mondta való, itt vannak fönt. Jaj. Jaj, oda néz. Oda néz. Itt vannak állatok is. Zsája. Nem zsája kell nekem? Purple flower, sage. A zsája megvan. Másik a kamilla volt, nem? That's it. Chamomile. Right. I've got all the herbs I need. So back to Bajena on the double. The sooner Hans gets that remedy, the better. Vegyük vissza a háznak a növényeket, hogy az öreg asszony tudjon valamit kotyvasztani neki. Aztán hát most már lassan talpra áll. Ezzel el tudnék rakni a tényleg. What's that dog making such a fuss about? Could something have happened at Bajena's? Ami történik? Nem minden egyes helyzetet erőszakkal megoldani. Ha? De nem muszáj most oda mennem és szétszaroznom mindenkit. Aha. Van valaki. És csak ott áll valaki. Beszéljünk vele inkább. Ne támadjuk le egyből. És nyugodtan. Tiszteletem. Hey, you! What do you want? Come here and tell me who you are, or I'll drum it out of you. Lord von Bergov sent us to find the renegades who ambushed some knights' company down by the pond yesterday. A couple of them fled and are hiding out here in the rocks. So tell me who you are and what you know about it. I'm Henry of Skalitz. I'm accompanying Sir Hans Capon on a mission to deliver an important letter to Lord von Bergov. We were the ones who were ambushed yesterday by the pond. And Sir Hans isn't fit to travel now. Please report to Trotsky that we'll come as soon as we can. And have them send us horses and some clothing. And an escort would be good too. Shit, how about that? I didn't expect you to fall for it so easily. We're not von Bergov's men, and we'll deal with him later. Like we did with you yesterday by the pond. But that's the least of your worries now. We'll take your Sir Hans with us. But we've no need of you. Farewell, Henry of Skalitz. Hey, this'll be quick, boy. This'll be quick, boy. Bazzeg. Ez jó volt. Ez hülyeség volt elárulni, hogy itt vagyunk. Could something have happened at Bajena's? Hey, you! What do you want? Come here and tell me who you are, or I'll drum it out of you. Vagy így dobolok neked.
Lord von Berghoff. A couple of them fled. So tell me... You're from Lord von Berghoff? You don't look like it. Kurva! Watch your tongue with me, boy. When I say we're from von Berghoff, then we're from fucking von Berg. You can talk to me or talk to cold steel. Who the hell are you? And what... Calm down. No need to draw weapons. I'll tell you everything. It's just like you said. Before dawn, there were some vagabonds around here. I had a bad feeling about them. They were looking for a hiding place. What I want to know is where they are now, not where they were this morning. We sent them to the rocks. It's a dangerous place. One false step, and it's a long way down. I'll tell you what's dangerous. Pissing me off like you just did, because it was in the rocks that we lost them yesterday. So it's kind of you to wait for us here. This'll be quick, boy. What do you want? This'll be quick, boy. Minden esetben izé lesz a harc. Ready to face your maker. Állj meg, te mocskos! Nem, az elszólt. Könnyűen disznó. Hogyha is segítettem úgy. Did they hurt you? No, but I think they would have if you hadn't come along. Sorry. I reckon it was one of those who followed us yesterday. Look here. I almost got slaughtered twice in one day on account of you. God be praised that my Pavlena wasn't here. Heaven knows what they'd... So, I'd like to know why all this is happening. Your friend was talking in a delirium in the night, saying you was knights. But... Mondjuk el az öreg asszonynak, itt vagyunk. I must bow to your ladyship. Sir Hans is the young lord of Leiper and Perkstein. We were heading to Trotsky to deliver a message from Sir Hamish of Leiper and Margrave Jobst. And as God is my witness, we're no bandits. I swear to you, I'm thankful to you for saving us. Well, you sound sincere, so I'll take your word for it. You won't. Promises are made, except I have another corpse in my yard. Don't worry. I reckon I've still got... I'd be eternal, but be careful while you're at it. You don't want to open that wound. What about Sir Hans? He's holding up, I'd say. But what he needs most now is that remedy. Here. Chamomile. Excellent. Now to brew the potion. I gave you two the last of my supply during the... It's a shame my daughter Pavlena ain't, but you can do it, my eyes. Me? I will not. I'm telling you, I'm as blind as a moth. It'll be Persze, done vak by... vagy, hát előbb meg megcsináltad neki. I've been at the alchemist bench of... That's grand. And not to worry, I have a book here with the recipe, but it'll be better if I tell... I can read as well as any man. My word. I'll take the book just in case, but... Of course. Everything we need is in the... Szállj meg, szétútolgatom az öreget. Nézzük, mi volt nála. Perec. Ajtó és ládakulcs, kovács. Csontfésű. Adott a kinézetre azért, igen. Jó lesz ez. Mindészt majd elássuk szerintem őt is. Itt kell amúgy itt főzögetnem, ahol van a kis lexikon, csókolom, igen. First, go to the recipe book. Receptnél jó oldalon találtam, megnyomom az E. Aha. Now find the recipe for chamomile decoction and remember what you have to do. Then get back to the bench and we'll start. Aha. Első lépés. Aha. Igen. Ez a kamillát kell először belehajintani, igaz?
Jó. All right. First, you have to pour the right base into the cauldron. Choose the right pitcher from the shelf on the left, according to the recipe. Borolaj. Víz. De várj, ezt mivel kell csinálni? Azt mondja, a borra 2 marék, kamilára és 1 marék zsájára. Bor. Akkor bor kell nekünk. Nincs bort. What are you waiting for? Pour it in there. Nem tudom én, de ragasszony. Nyugodjál már le. So, what did you pour in there? Wine, of course. Like it says in the book. Glad to hear it. Now try moving the cauldron over the flame, so you know how it looks when it starts boiling a bit. Hogy kell csinálni? Ha? Hear that bubbling? It's boiling. Remember that well. For most potions, you just have to simmer the herbs for a bit. But sometimes you need to get it good and hot. So you have to get the fire blazing under the cauldron using the bellows. Try fanning it with the bellows to get it boiling. Aha. Aha. Megfújogatom ezt, hogy kicsit. It's boiling. To keep it going, you mustn't stop with the bellows. If you want to cool it down quick, take it off the flames. Try it. Move the cauldron up. Biztos ki kell húzni a tűzből. Good. Now we'll start with the brewing. Get all the herbs that you need ready. The ones you picked. Put them there on the shelf, so you've got them at hand. All right, let's get to it. First, throw 2 handfuls of chamomile into the cauldron. There you go. Meg még egy marék. Mi lesz ebből? Before you put it on the flame, turn the sand glass so you know how long you're brewing it. It's got to be exact. Every grain of sand counts. See? When the sand has flowed out, that's 1 turn. That's how long you have to boil the chamomile. Move the cauldron to the fire and wait until it starts bubbling. Then turn the sand glass. As soon as the sand runs out, take the cauldron off the fire again. Ain't that enough? Take the cauldron off the flames. All right. Now, take 1 handful of sage, grind it with a mortar and pestle, and drop it in the cauldron. Igen. Őrölj meg egy marékra. Még őrölni is kell. Az anyáma. Pisztoly. Tudom, hogy örlések vannak itt. Figyeled? Have you ground it? Good. Now, drop it in the cauldron. You don't have to boil it anymore. All you have to do now is decant it. Get a file and pour it in. Egy pillanat a bal oldali polcról. Aha. Igen, és választja a füstöket előre. Done. Now, let's see what you've brewed. Hűha. Erős kamillafélet. Már 35. Fullas. Össze kell adni az öcskösnek, vagy ez most... Oké. Jó. Köszi, mami. Mehetek, vagy olyan?
Here it is. Megfőztük, nagyon jó. Well, now, judging by... Happy to help. This should help Hans get better. All right. Is there... Well, if you feel up to it, I'd be right grateful to you if you was to rid me of that damn... Sure. When you're done with that, you won't miss anything, and you need the rest after every... Meg kell ásnom megint a hullákat. Hát ez már regenerálódik. Azt gyorsan ezt a hullát még elviszem innen meg. Gyorsan bedobjuk a patakhoz, mint a múltkor. Aztán rápihenünk itt a dolgokra. Itt volt azt hiszem a hely, ahol áskázzuk a hullákat. Az öreg asszonynak a kertje az temető amúgy. Jaj, ide néz. Hoppá! Visszafele ezt a sérült vaddisznót majd fölvisszük. Az gyanús, hogy amúgy én vágtam meg karddal és azért van ott elpusztulva. Megjelenik hagyni. Most elássuk ezt a mocskos embert. Ah, fuck! This damn shoulder! Hát csak hullákat tüntettem el amúgy. Akkor egy kicsit jobban belefektetni amúgy, mint a másik kollégát. Nem lehetem erre nem kell sok időt fektetni. Na, fólos elástak az öreget is. Szia, hello! Ez a vadisznó mit lehet csinálni? Ohoho! Nézd csak! Szint egy kis husikát a maminak. Legyen mit a tűzre rakni. Jól a kis fak, küldte minden vadállat királyi tulajdon, ezért szopott megminősül. Ugyanúgy a lovak is. Aha, szóval megtalálják nálunk. A husit, akkor abba baj lehet. Aha. Ezt majd elkészítjük itt. Szerintem. Az öreg asszonynál itt megsütögetjük. Those corpses have been taken care of. Oh, thanks, Henry. You did what you could. Me and the gravedigger will do the... Oké, elintéztük a hullákat. Hát mi a kis ajtócska itt? A maminak milyen kis raktára van. Lakatlopás. Á, ne csesszük át az öreg asszonyt, nem? Meg kirak minket a picsába, használtak ezt a sérülte. Tovább. A maminak az ágya? Nem úsni. Nem blokkolunk tőle. Mesterlövész felszerelés. Ezt viszont megöljük. De neki minek? Zárjam az ajtót. Amúgy lett számítod is, nem? Nálam meg. Tisztítom meg ezt a húst. Jaj. Nem tudom megsütni.
aludni. Hát nem tudom, hogy 8 óráig. Ez 8 órát alszok. Nem ártam úgy, nem? Hogy gyógyuljon az öreg. A sword such as this will bring honor to its bearer. True, Sir Radzik. If I'd have had it like back in Nicopolis, things would have worked out differently. Where's my fucking sword? Valaki baszott kárdom. And I found it. Everything I take now will be mine. And I plan to take everything. Rotten hell! Why would I miss one sword? Because it's the last one my father forged, and I promised him I'd deliver it to you. Stronger dog fucks the bitches. And war is a nasty business. Where's my fucking sword? You know what? I think I'll keep it. As a memento. This isn't over. I'll find you! Yeah! Don't disappoint me. Wake up, Henry. It's past sunrise. Hát ez meg kicsoda. Hallelujah. I thought you'd never wake. Were you having a nightmare? Gyanítom ez már mindig álomszerű. You must be Pavle. That's right. I came in the evening while you were asleep. Ma told me. Then I helped Ma take care of your friend, that... Hans? Have no fear. He's alive, all right. Maybe too alive. Ma knows what she's doing. And that's the truth. She said she dosed you with the strongest remedies she knows. On that other fella, for sure. Since... And what about you? That's good. Ma will be glad. But I heard you yelling in your sleep and went to check on you. I dreamt of Istvan Toth. The villainous, murderous horseman who stole my sword. The last memento I had in my... And I swore to get that sword back and avenge my parents. Oh, that oath must be serious. They can have real meaning. However hard they are to... What strikes you as the most important part of your job? Valami álomfejtő. Micsoda? Mi tűnik neked az álmod legfontosabb rész? Ó, csajozzunk. I dreamt of terrible things. Flames, violence. From the lake emerged a naked, supernaturally... Well now, that probably means you're lonely and seeking company. Fortunately, you can join ours. Breakfast is on the table, and I've got something else for you too. And we must save Ma from the clutches of his lordship. Majd ha reggelizni. Ó, hát már tiszta jól vannak. Hello. Look who's finally up! Henry! Come and join us! Good morning, Henry! You have no idea how glad I am to see you. Come join our banquet in the midst of these exquisite woods. I'm glad to see you too. I see you're in a surprisingly good mood for someone who was at death's door yesterday. All the more cause for merrymaking! Even this water now tastes like the finest wine. Of course, I did bring it all. Az érdekes, igen. Közben a TikTok az ledobta a láncot. Igen. Ez baj.
megpróbáljuk még megoldani. De lehet, hogy ezt most annyiba hagyjuk. Hát nem tudom. Szóval most mi történt? A TikTok az eltűnt gyorsan, azt mondta, hogy hello, sziasztok. Bocsika, most ide beugrasztom középre. Hát ez most ledobta a TikTok, azt mondta, hogy sziasztok, hello van. Na mindegy. Well, there was... And I shot a ball. I made it mad. And when Hans checked... Humans? They come from somewhere in Hungary. Sigismund brought them here to Bohemia as mercenaries. I told you about them, though. The fellas in the tavern in Zhelyov were saying there's some foreigners like that camping in the rocks down by the pond. What? It's just what I heard. Whoa, that's all we need. I hope they don't turn up here. What could us two do alone against them? What could they want from us? The thing I want to know is... Well, as I said, they took him... Well, there must have been 10 of them. I hadn't a chance. You must have been seeing double. That just proves how well you can count. Whatever. Anyway, with a bit of luck, I managed to free Sir Hans. What? Fortuna Juva. See now, you've... What? It's just this kind of... And as I... but you never gave me any... For Townberg. Hans was badly wounded during a night raid on town... Gracious! Raiding a castle! Indeed it was! I'm true... But I reckon you paid off part of your debt the other day, sir. No, true. You're quite welcome. Do tell. What else? Quite a lot of things. But I'm afraid we don't have... We came here on an import... We have to get to Trotsky as soon as we can. Not far. Once you climb the hill... All right. I think we should get on our way. I'll prepare a bit of food for you. But I... Now you've got me curious. For a start, you can leave me that... Yes, of course. And thanks for everything you've done, Bajana. I have something for you, Henry. Ma had trouble, but I want to thank you. Take this potion. It's not all that hard to brew. With a bit of practice. Thanks, Pavlana. This'll come in handy. No doubt. Hans is right. God bless you. And you too, sir. As Henry says, may God bless you for your generosity and your healing arts. And you have rightfully earned the gratitude of the House of Lipa for all time. Olyan tiszta vagy, amilyen csak egy... Na, lehet. Na. Túldas akkor. Sorry for coming late, Ma. I got held up in Troskovitz. Of all places. Na, megyünk? Nothing against the hospitality of the good women folk here. Menjünk kastélyba. Nem tudom, menjünk kastélyba egyből. What about the rest of our company? You saw for yourself. But you're right, we shouldn't just leave it at that. As soon as we get to Trotsky, I'll make sure they get a proper Christian burial. And when we get back to Ratai, we'll have a... You're right. They were damned good lads. Hát őket már úgysem mentjük meg. Vissza kell venni Muttér. What about Mutt? He's bound to be looking for us. And we can't just abandon him. Henry, I like your dog. He saved my skin. So did I. First Trotsky, von Bergov and the mission. All right. But the moment things are sorted out, I'll go looking for him. I'd expect no less of you. Hold on a bit. Before we hit the road, there's something you should know. István Toth. Toth?
Are you yanking my pizzle? He's... I know how it sounds. Believe me. I'd never mistake his ugly face up. Of course. Egy magyar emberkét. I know you have accounts to Majd settle Tóth with, István. but that's nonsense. Toth is in Sigismund's, and Otto von Bergov is one of Sigismund's allies. It was dark. God knows. I saw him, the bastard. Yes. But I see you haven't wasted any time. Come on. Let's get going. You're mine? Tóth Isti. Nem csalom fogom ami. Eszik el ragasszony. Még pénzt is van. Az olyan jó. Azt a kutya füléjüknek. Látok ki zseppénz. Betüsszön a zsebbe. Jaj, aminek nincs sok fogat elég azért. Kaphalom a kezét. Játékon kétszer azt szerintem nem de hát most már nem tudom. Hogy azt mondjuk rá, és nem magyar nem is fogunk tenni. Kíváncsiak a magyar táborra. Aha, nézd csak. Szia. Kutyákkal mindig csak a bajod nem lehet. Kíváncsi vagyok, mi vár minket abba a várba ott fent majd. Uha, az a kutya jól megkeredett minket. Got a good physician at this castle, or at least a barber. Hogy monszolják magukat? I mean, that old crone got me on my feet, but I don't believe much in herbal remedies. You can't beat an educated man of medicine. And I can't wait to sleep in a proper bed. And some wine! Oh, fucking hell. Milyen jól esik egy jó hátbaverés. It's closed. Meglőtték. Na? Beengednek minket? Nem igen lesz csengő, mi? Open up! I bear an urgent message for your liege lord! Csak nincs meg az üzenet. Igen, csak ellopták. Üres a kastély. Hear me! Open the gate! I am a messenger from Sir Hanush of Lipa! Na, hát a kémények füstölgetnek azért. Sehol senki. Gyanús.
Van egy ember a várba lehet. A takarítót itt hagyták. Fucking shit! Fuck! You fucking cunts! Do you know who I am? Gyakran ütötték egy ürüléssel. We fucking don't! I am Sir Hans Capon of Perkstein, heir to Ratai. Now, look here, you filthy beggar. I'm not here for your amusement, so get your stinking, ragged asses out of here on the double. The pair of you! What's all this about? Why don't you send those beggars packing? I did, sir. They say they're messengers. I am Sir Hans Capon of Perkstein. Envoy... I heard. Nevertheless, I doubt Sir Hanush would send 2 vagabonds covered in excrement as emissaries. Apart from which, Sir Hans Capon is dead. We found his body by the pond. His company was ambushed by outlaws and they were slaughtered to the last man. Yes, they ambushed us, but we managed to get away. Sir, we met your Captain Thomas on our way. He can testify to who we are. He saw our message and its seal. How terribly unfortunate you are. The captain's company was also ambushed by outlaws. The captain barely escaped with his life and has been delirious for 3 days. And even if he did confirm your story, I am under strict orders to admit no strangers to the castle. Sir, there's a horseman approaching in King Sigismund's colours. Ah, now that's what a messenger looks like. Count yourselves lucky that I don't have time to waste on you. Be gone! Várba sem fogunk bejutni. Getting in, whether you like it or not. Your shitty hands off me! No, wait. Wait, one moment! Pepet félre sikült ez a találkozó, úgy látom. What the fuck was that? Na, hogy fogunk So now várba? There's only one thing we can do. Be kell lopakodni. Nem ez magyar tábor amúgy? Nekem úgy jön, hogy ez a magyar tábor. Have you two got any groschen? What do you take me for, wench? For someone who stinks like a badger. Look, we've had a tough couple of days, so we'd like a bit of peace and quiet, a beer, and a bite to eat. Unless you want to share a bowl of gruel, you're going to need more coin than this. Just bring the best you have, and we'll settle later. As the gentleman wishes. Micsoda úriember, mi? Well, she's not far off. We look like a couple of beggars, and we stink even worse. What the fuck was all that at the gate? You try to talk to them and get shit poured on your head. Different lands, different customs. God's holy britches. Well, I expect they've had trouble with beggars at the castle. Oh, really? I'd rather hear some cunning... The first thing we have to do is get ourselves into decent shape. Have a good scrub, get some better clothes. Then they might... That's all very well, except we... So we'll earn some. Earn?
I'm not afraid of work. And we're gonna need every And how long will it take for you to earn a few... Before we get ourselves sorted out, Sigismund will be sitting on the throne in Prague. So what do you suggest? Going back to Ratai? To Ratai? You just don't get it, dude. We'd be a laughing... I suppose you're right. Well, you could shrug that off. But we've got no message, no coin, nothing but our ragged... Chin up. We'll sort... Nothing will be... I'll tell you 4 reasons why. Oates, Tankard, Conrad, instead of sitting here with us, having a chat and a laugh, they're just food for crows in some... It's not your fault they died. We have to take care of their bodies, even though it... We'll keep the promise we made at Pagenis. Best way to honour their memory is to finish our mission. We'll get inside the castle. You'll see. We'll avenge our love. Audentes fortuna. Audentes fort... Food. About bloody time. Here we are. Gentlemen. What is this? Stuff. Hey, there's meat in that. And there's more than you gave me coin for. When you finish. God be with you. Pincsérteli. A full pitcher of wine, please. My word. That's a pitcher and a half. I ain't seen you here before. Who sent you? Not them nomad vagabonds, I hope. Don't worry. I've come from the... I'm Catherine, and I've got the lovely... Ah, that's... Oh, my. Ugh. Oof. It stinks. Sorry to interrupt. Jesus, fella. Hey, youngster, if you want to go around stinking up my establishment... Anyone you know going to it? Nobody invited me. Oh? I know where I'm not wanted. I could get in. Them hands of my work. My good. We'll be able to stop yourself. Már körbenézünk ebből a kis városkába, szerintem legközelebb. Most így 2 óra live után szörényítem. Ja, de nem gyenge a játék azért. Meg kell hagyni, majd felrakom a teljes részt úgyis. YouTube-ra szerintem. Eddig erős azért a játék. Ezzel megéri játszogatni szerintem. Tetszik. Na jól van, köszönöm mindenkinek, hogy itt voltatok. Aztán majd a könyvből folytatjuk szerintem. Megér egy pár részt még ez a gémecske. De sziasztok! Átdobták a szart a kerítésen, megbaszták a csárdás feleségem. Ha még egyszer megmeritek hágni, lehagyom a két tökömet vágni. Már ezután gatya nélkül járok, lóg a tököm, röhögnek a lányok. Röhögnek a lányok.